Na halihó, sziasztok, üdvözlet mindenkinek! 1000 és 1 millió éve körülbelül nem volt már javítós videó itt az oldalamon. Hát ilyen beállítós, programozós, meg egyebek úgymond jöttek-mentek. Ilyen apróbb munkák, de olyan igazi javítós videó, amiket régen is csináltam, na olyan nem volt. Úgyhogy az egyfajta emlékeztető is magamnak, hogy mit csináltam, és mi történt a készülékkel. A rádió, amiről szó van, ez egy amerikai, sőt, ha ezt a szót mondom, akkor mindenki inkább az Egyesült Államokra gondol. Átfogalmazom, ez egy kanadai készülék. Az elődje a Motorola MCX 100-as volt, ami nagyjából ugyanígy nézett ki. Kicsit más volt az előlapja, a VFD kijelző helyett egy 2 darab 7 szegmenses LED kijelzőt tartalmazott, és promos volt, nem e-promos, hanem promos, vagyis egy egyszer programozható, olvasható kis memóriacsip volt benne, ez pedig azt jelentette, hogy ha elszúrtad a programozást, kezdhetted újra. Nem tudtad kitörölni, kivetted a rádióból, eldobtad, újabb chip, és kezdhetted előről, és bíztál benne, hogy nem rontod el. Ez a készülék már egy kicsit fejlettebb, ez az MCX 1000 névre hallgat. Egy 128 csatornás készülékről beszélünk, VFD kijelzője van, hogyha jól emlékszem, akkor 8 vagy 9 karakternyi információ megjelenítésére képes. Itt ezek a kis nyilak mutatják, hogy ez a rádió már kezeli a zónákat, avagy csoportokba, más néven mappákba rendezhetők az egyes csatornák, és így könnyedén lehet váltogatni közöttük. Amatőr viszonylatban ez azt jelenti, hogy külön lehet mondjuk tenni az átjátszókat, külön a simplexeket, külön az X-es simplex csatornákat, és mondjuk még lehet nyitni megint egy külön mappát az ipari frekvenciáknak, amit az ember szívesen hallgat. Bár zárójelben megjegyzem, így 2021-ben ebből egyre kevesebb van. No, de a készülékről mit is érdemes tudni? Ezt a rádiót az eBay-en vásároltam nagyjából, hát most számoljunk vissza, szerintem minimum egy olyan 3-4 évvel ezelőtt, üzemképesen. A készülék 2 részletben fedi le úgymond a VHF sávot, az egyik 136 és 162 mega között megy, a másik pedig 146 és nem 146, nem, de 146 és 174 között, igen, jól emlékszem. Természetesen nem egy rádióról beszélünk, hanem 2-ről. Az egyik a VHF R1, a másik a VHF R2 megnevezést kapta. Ez egy R2-es rádió, vagyis ez az amatőr sávon túl fölötte indul meg. Ott van neki a sáv alja, úgyhogy át kellett hangolni mind a VCO-t, mind az úgynevezett preselector filtert, és mind pedig az úgynevezett injection filtert, illetve át kellett programozni a rádiót, és még oly módon bele nyúlkálni a kódplugba, hogy a 146 mega alatti frekvenciákat is elfogadja. A készülék hosszú-hosszú ideig üzemelt nálam. Igazából egyetlen egy dolog miatt vettem meg, minden fórumon azt írták róla, hogy a készülék az gyakorlatilag 1 másodperc alatt van 0-ról 100-on. Ez nem azt jelenti, hogy a Zsigulitból Porsét csinál, lényegében ez annak felel meg, hogy a Motorola által készített leggyorsabban szkennelő készülék, tehát a 128 csatornán nagyjából egy olyan bő 1 másodperc alatt végig szalad, az érzékenysége kiváló, nekem 0,11 mikrovoltig sikerült kihegyeznem, és a szelektivitása is közel 90 decibel a szomszéd csatornára vonatkoztatva. Mindezt 35 watt teljesítmény mellett képes produkálni, úgyhogy ez a rádió azt mondom, hogy így a 2020-as években amatőr munkára még mindig kiválóan alkalmas. Érdekessége, hogy moduláris felépítésű, tehát ez itt a mikroprocesszort tartalmazó panel, ez itt a szintézer panel, ez egy általános vezérlő panel, ez egy beszédtitkosító panel a beszédtitkosító modullal, külön van a rádiónak egy alaplapja, itt oldalt helyezkedik el a szűrő, ez pedig egy toldóelem a kezelő fejhez, ezek is ilyen toldó fülek, tehát amennyiben a titkosító modul így nem megy bele a készülék első részébe, akkor ezek a fülek leszerelésre kerülnek, ez a panel leszerelésre kerül, és erre a 2 csatlakozóra
megy rá a kezelőnek ez a hátsó két csatja, és akkor nagyjából csak ilyen kicsi a rádió, viszont ellenkező esetben így megy rá a készülék elejére, és a méreteiből érezhető, hogy a Motorola GM300-as az nagyjából itt véget ér, tehát ez majdnem kétszer olyan hosszú és kétszer olyan nehéz a készülék, viszont a hatalmas méret az kiváló rádiófrekvenciás paramétereket rejt a doboz alatt. A kezelő is saját EPROM-mal és mikroprocesszorral rendelkezik, ahogy annak rendje módja szerint illik. De miért is bontottam szét ezt a rádiót, hogyha ennyire kiváló, akkor mi a búbánatért kaptam ennyire szét? Hát ez roppant egyszerű, közel 40 éves készülékről beszélünk, 1980-as évek közepét írjuk, amikor ezek megjelentek a kanadai piacon. Az Egyesült Államokban nem nagyon voltak használatosak, igazából Kanadán kívül kb. Sehol nem használták őket, nem is értem, hogy miért. A készülék legnagyobb gondja pedig az volt, megpróbálom megmutatni egy pillanat, hogy tele van rámolva 68 millió elkóval, és a készüléket kinyitva, beleszagolva, úgymond a szakavatott fülnek, már hülyeségeket beszélek, szóval a szakavatott orrnak feltűnik, hogy bizony kifolyt dielektrikum szag terjeng a rádióban, a jól emlegetett szakavatott fül pedig hallja, hogy milyen baromságokat beszélek. Szóval elkócsere. Erről van itt, kérem, szó. Meg is rendeltem már az új elkókat, úgyhogy szépen nekilátok, és egy pár napom rá fog menni. Nem olyan béna vagyok, meg nem tart olyan sokáig, csak az ember dolgozik, és munka mellett a hobbira kevés idő jut, de végre van műhelysarok, tudok forrazgatni, és a Motorola MCX 1000-es lesz majd az első delikvensem, úgyhogy következik hamarosan a második videó. Ha tetszett, akkor nézz körül a többi videó között, iratkozz föl, vagy csinálj, amit szeretnél, pihenjél, nézzél tévét. Mindenkinek jó pihenést és vírusmentes létet. Sziasztok!